Egy utazásra invitálom most Önöket időben és térben, amiből kiderül, hogy az élővilág megfigyelése és leírása olyan gyönyörű és izgalmas tevékenység, hogy szinte már nehéz eldönteni, tiszta tudomány vagy már-már művészet. Lévai Balázs vagyok, ne menjenek sehová, mert következik... Mert következik a népszerű, a szórakoztató, a színes, a szélesvásznú oktató mozgókép Herman Ottóról. Ugrálni fogunk időben és térben. Én szóltam. Valamint... Szép hazánk vadonbéli kincseinek hűséges őrzőjéről és letéteményeséről a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesületről. A 2014-ben volt a legendás természettudós, utazó és polihisztor Herman Ottó halálának a 100. évfordulója. És ugyanebben az évben ünnepelte fennállásának 40. évfordulóját a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület. Hogy mi köti össze a természettudomány nagyszakálló öregét és a hazai természetvédelem fontos szereplőjét? Kicsit utána jártam a dolognak, és kiderült, hogy nagyon is sok minden. Éljük most bele magunkat abba a korszakba, amikor a történetünk játszódik. Az 1800-as évek második felében járunk, a szabadságharc és a kiegyezés után. Az utcákon pezseg az élet, csak úgy, mint az országgyűlésben, vagy éppenséggel a kávéházakban. De vajon mi a helyzet a természetben? Az utolsó bölény már rég kilőve. Medvék csak a magas hegységekben. A déli területeken még élnek keselyük, de egyre kijebb szorulnak. A nagy farkasfalkák ideje leáldozóban, hiszen már csak kis csoportokban élnek a Kárpátok bércein túl. A folyamszabályozások nyomán a vizes élőhelyek zsugorodóban, a nádi farkas vagy toportján ritkul, halfajok, ősi halászati módszerek tűnnek el. Az ős vadon feltöredezett. Ekkor lép színre Herman Ottó. Herman Ottó nem a szokványos értelemben vett tudós volt. Egyetemi diplomák megszerzésére nem lévén lehetősége, fiatalkorától kezdve saját magát képezte. Keresztülkasú bejárta az országot. Rengeteg időt töltött a természetben, alaposan megfigyelte az állatok életmódját. Pókok például különösen lenyűgözték. Kevesen tudják, de kiváló rajzoló volt. Aprólékos illusztrációival tűzdelve jött ki első komoly tudományos munkája, a Magyarország pókfaunája. Három kötetes, 612 oldalas művében Herman Ottó 21 új pókfajt mutatott be. Nem kis teljesítmény egy bot csinált a tudóstól. Herman Ottó ezután 4 éven keresztül járta azokat a vidékeket, ahol tevékeny halászat folyt. Leírta, lerajzolta a halfogási módokat, csoportosította a halász és horgász eszközöket, és a halakra is fordított figyelmet. Jól tudott bánni az emberekkel. Értett a nyelvükön, értékelte a munkájukat. Ennek köszönhető, hogy beavatták őt foglalkozásuk titkaiba. Herman Ottó eközben észrevétlenül művelte saját foglalkozását, a megfigyelést.
Az eredmény a magyar néprajzi irodalom első remekműve, a Magyar Halászat könyve. A gazdagon illusztrált monográfia 1887-es megjelenésekor Hermann Ottó már elismert tudós és közéleti figura. ...1953-at írunk. Második világháború, még friss emlék. Magyarországon a kommunista párt vezetője Rákosi Mátyás diktál. A nagy gépek és nagy jelszavak korszaka ez, amikor nem számít más, csak a terv, és annak végrehajtása mindenáron. Az 50-es évek termelési lázában hatalmas területeket vontak be a művelésbe, termelőszövetkezetek jöttek létre. Mezőgazdasági forradalom volt ez a javából, aminek megvoltak a maga áldozatai. A hagyományos állattartási módoknak leáldozott. A ridegtartású marhacsordák eltűntek, a legeltetés visszaszorult. Megkezdődött az utolsó nagy, összefüggő vizes élőhelyek lecsapolása. A hanságban a kommunista ifjúság kézi erővel ásta ki a vízzel vezető csatornákat. A víz alól felszabadult területeket újonnan vásárolt mezőgazdasági gépek gyűrték maguk alá. Két hét alatt hosszú kilométereken jelent meg a csatorna, és az első áttörésen már csobog a víz a főcsatornába. A nagyüzemi mezőgazdasággal együtt járt a vegyszerek megjelenése. A műtrágya és a különféle növényvédőszerek alkalmazása felborította az ősi élőhelyek érzékeny biológiai egyensúlyát. A füves alföldi pusztákon bő táplálékot talált a magyar jószágállomány, amíg a bujalegelőket föl nem szántották buzakodni. Eltűntek a régi gyepek és legelők. Fajok ritkultak meg, vagy pusztultak ki végleg, és velük együtt leáldozott az olyan ősi életformáknak, mint a legeltetés, vagy a hagyományos eszközökkel folytatott halászat. A helyzetet súlyosbította, hogy a hazai madárvédelem is romokban volt. Szó szerint. A Budapest környéki világháborús harcokban megsemmisült a Hermann Ottó által 1893-ban alapított Madártani Intézet. A tűzben odavezett 60 ezer könyv, az összes gyűjtemény, gyűrűzési törzskönyv, bennük több százezer mérési adattal. Mindent a nulláról kellett kezdeni. A főhősünk nem szeretett volna annyira publikálni, valóban mindent előről kellett volna kezdeni. Így viszont elég volt felütni valamelyik írását. Nem véletlen hát, hogy hamarosan felbukkant a madarászok és természetvédők legújabb generációja. A tapasztalatok elkeserítőek voltak. Állatfajok egész sora került a magyarországi kipusztulás szélére. Házi állatfajták tűntek el egyszer s mindenkorra. A kerecsen és a parlagisas, ezekről érdemes beszélni, hogy kipusztulás küszöbén voltak. A Pilisben kígyászőfészket kerestünk, amit aztán végül is sikerült is megtalálni. Nagyon kell vigyáznunk, hogy ne történjen az, ami az amerikai vándorgalamban történt, és más fajokon, hogy kihalnak. Észre se vesszük, és kihal. Néhány héttel később visszamentünk, hogy ellenőrizzük a fészket, akkor azt tapasztaltuk, hogy a környékbeli erdő letermelésre került, és a fészekben ott van elpusztulva a fiók. A túzok valamikor az egy kifejten gyakori madár volt Magyarországon, aztán lőtték. Hát éreztük, hogy ezekkel a fajokkal kellene foglalkozni. Egy állatfajnak az utolsó párja úgy hal ki, hogy nincs utódja, akkor a világon senki nem tudja fölilleszteni, míg a modern genetika sem. De honnan ez az érdeklődés? Mitől veszi valaki észre a természet csodáit nap mint nap, míg mondjuk mások egyszerűen csak elsétálnak mellettük? Úgy tűnik, a válasz megtalálásához egészen a gyerekkorig kell visszamennünk. Azok az élmények, amelyek ilyenkor érnek minket, egész életünkre meghatározóak lehetnek. Jöjjön most a legnagyobb időutazás vissza az 1800-as évek első felébe, Hermann Ottó gyerekkorába. Thank you.
és Otto élén képzelő erővel megáldott, eleven gyerek volt. Rengeteget csatangolt a természetben, sokszor estig kimaradt. Hogy otthon tartsa, édesanyja sok mindennel próbálkozott. Egyszer például télvíz idején eldugta a cipőjét. Otto mezítláb későn ért haza és felfázott. A betegség a fülére húzódott és maradandó halláskárosodást okozott. Otto ettől kezdve hordott cipőt, igaz, nem mindig maradt rá ideje, hogy be is kösse. Kiskorától kezdve lenyűgözte a természet, akárcsak az édesapját. Otto édesapja sebészorvos volt, aki szabad idejében szívesen foglalkozott állatok kipreparálásával. Hermann Károly ösztönösen irányította fia figyelmét a természeti jelenségekre és az állatvilágra. Apjától hamar elsajátította a madártömést, a tojások szakszerű konzerválását, a rendszerezés fontosságát. No és azt, hogy megfigyeléseiről érdemes pontos feljegyzéseket készítenie. Ezzel megtette első lépéseit a tudóssá válás felé vezető úton. Magyarország az Európai Unió része, s bár nemzeti jövedelem tekintetében némiképp elmaradunk nyugati szomszédainktól, természeti kincsekben bővelkedünk. Itt még nem pusztult ki a rákosi vipera, mint Ausztriában, itt még javában költenek a parlagisasok, repül a túzok, a kékvércse, a fekete gólya. Hogy ez így van, az nagy részt a magyar természetvédők első nagy generációjának köszönhető. Azoknak a nőknek és férfiaknak, akik közül sokan ma a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesületnél, vagy valamelyik nemzeti parknál dolgoznak. És szinte kivétel nélkül, akárcsak Hermann Otto, még gyerekkorukban köteleződtek el a természet iránt. A természet, de legfőképp a madarak iránt. Ezek a szárnyas, színes, hangos, repülő csodalények kiskorunktól kezdve megragadják a képzeletünket. És valljuk be, ezekben a madarakban tényleg van valami. Egy gyönyörű naplementés este, amikor beszállnak a daruk az alvóhelyre, ezek olyan dolgok, amit nem lehet se euróba, se forintba kifejezni, akárcsak egy Mozart zenét, vagy Beethoven zenét, tehát ez nem lehet pénzbe fogni, ennek nincs ára, csak értéke. Madarat mindenki szereti, a madarak színesek, a hímek gyönyörűen énekelnek, a madarakat lehet etetni, ott vannak körülöttünk. A madarak azok, akik megfogják a képzeletünket, repülnek, elvonulnak messzire, mi is szeretnénk repülni, de kár, hogy nem tudunk. Hát egy kiváló barátom úgy szokott fogalmazni, hogy nem akarok abban a világban élni, amiben nincs Beethoven és nincs Vándorsólyom. A környezetemben gyakran megfigyelhettem őket, és láttam, hogy milyen gyorsak, milyen szépen repülnek, és ez megtetszett. Körülbelül 15-20 percig halljuk, ha lent állunk a hordóvágyon, krú, krú, ugye beszélgettek egymást, krú, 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 mindig az egyik mondja a krú, a másik szintén. Tehát ez egy dialógus, ami annyit jelent mondjuk emberi beszédre át, hogy én itt vagyok, te is még itt vagy. Amikor leereszkedtünk a sziklafalon, és itt láttuk a pelyhes kerecsensúlyon fiókákat, és hogy mi van a fészekben, hogy viselkednek. Ezt azért nehéz elfelejteni. Hát ugye túzok az egy olyan csodálatos madár, a tavaszi túzok dürgés, az valami fantasztikus látvány, kifordított szárnyakkal forognak, tipegnek ide-oda a kakasok. A madár az csak egy olyan
közös nevező, ami összefűzi a népeket. A természet csodái nem csak a kis Herman Ottót bűvölték el. A gyermekkori kirándulások, felfedezés élménye, a természet közelsége sokak számára egy életre meghatározó élményt jelent. Minden ilyen madárral kapcsolatos dolog borzasztóan vonzott. Mióta járni tudok, jártam a természetet. A családunkban apám, nagybátyám az vadász volt, és óvodáskoruk óta vittek magukkal. Ha nagyon sarkosan akarok fogalmazni, akkor semmi más nem érdekel, csak a madarak. Megvolt otthon nekünk a Brém sorozata. A madarak kötetből az összes színes táblát lefestettem. Mindig is madarász akartam lenni. Én az udvar végén játszottam, kiabáltam, hogy megvan. Az egyik osztálytársam hozott egy gyönyörű kis tengelicfészket. Benne 5 picike tojás. Mondta, hogy mi van meg kisfiam, és akkor mondtam, hogy hát a béka. Apám madrászárába kapaszkodtam, amikor mentem vele, mert nehogy lemaradjak. És akkor mondta, hogy de most akkor sírnak a gyerekeim, elhoztad a békát. Van otthon egy végtelen megsárgult kockás füzetem. Én azt mondtam, hogy nem sírnak, és a másik levemből elővettem 2 kicsit. Amiben valami nagyon egyszerű gyerekírással ilyenek vannak beleírva, hogy tövis szúró gébics, 1 tojás, 1066. Beleszerettem. Egy életre. Élveztem a nagy csatangolásokat és barangolásokat a mezőn. Akkor döntöttem el, hogy hát én ezzel fogok foglalkozni. De hát valószínűleg már így születtem. Ez ösztönös vagy, szóval nem tudom. Egyszerűen van. Kárpát-medence élővilága egész Európában egyedülálló. Földrajzi adottságainak nincs párja az öreg kontinensen, az élőhelyek is változatosak. Sok és sokféle madár él itt. Magyarország legnagyobb természeti látványosságai közé tartozik az őszi madárvonulás, azon belül is a hortobágyi daruvonulás. De nem ez az egyetlen lélegzet elállító természeti jelenség a Kárpát-medencében. Van itt más látnivaló is bőven. 1909-et írunk. Túl vagyunk a milleniumi ünnepségeken, a megújult Budapest alatt már ott dübörög a föld alatti, automobilok pöfögnek szerte az utakon, építkezések mindenütt, pörög a gazdaság. Vége a kacagányos, lovas felvonulásos napoknak. Ez itt kérem szépen, már a felgyorsult, modern idő. Ugyanakkor, ha megállítunk egy pesti járókelőt, hogy vajon hova repülnek a madarak télen, szinte biztosan azt feleli, hogy a Holdba. Ha megállítunk egy orvost, hogy egyetérte Semmelweis Ignác javaslatával, miszerint műtét előtt kézmosás javallott, felháborodna a badarságon. Egyesek már hisznek a baktériumokban, de azt kikérik maguknak, hogy az emberiségnek bármi köze lenne a majmokhoz. Ugyan kérem, hát 1909-et írunk. Kezemben a The Times 1909. március 3-ai száma, benne egy aprócska, de annál figyelembe méltóbb cikkel. Herman Otto kisgyerekként kezdett lelkesedni a madárvilág iránt, és ez a szenvedély egész életén át elkísérte. Herman Otto akkoriban az általa alapított Magyar Ornitológiai Központ igazgatója volt. A cikk olvasása után teljesen megbocsátható módon heves érzelemkitörést engedett meg magának. Mint a cikkből kiderült, 1909. február 7-én Peter McKenzie unokaöccse a dél-afrikai Natalban vadászott. Nem az a fajta volt, aki célt éveszt.
de az elejtett madáron volt valami furcsa. Egy fémgyűrű. Rajta egy betűkből és számokból álló kóddal. Szerencsére az angol úriember úgy döntött, hogy nem hagyja annyiban a dolgot. Így derült ki, hogy a 209-es számú fehér gólya több mint 8000 kilométert tett meg a telelő területéig, első kézzel fogható bizonyítékául annak, hogy a vonuló madarak közt olyanok is vannak, amelyek átlépik az egyenlítőt. Az évek során összegyűlt adatokból kirajzolódott az első madárvonulási térkép. És ahogy az ornitológiai központ egyre több madártani kutatást végzett, úgy lett a térkép egyre részletesebb és pontosabb. Sok víz lefolyt a Dunán a madárgyűrűk kora óta. Most az okostelefonok korszakát éljük, amikor is egyetlen érintéssel a képernyőnkön kapcsolatba tudunk kerülni a fejünk felett keringő műholdak valamelyikével. Az okos kütyük és alkalmazásaik a tudományban is új távlatokat nyitottak. Ma nem csupán azt tudjuk megmondani, hogy hova vándorolnak a madarak, hanem azt is, hogy milyen gyorsan repülnek, milyen magasan repülnek, vagy éppen azt, hogy mikor és hol szállnak le pihenni. Az, ami Hermann Otto korában még science fictionnek számított volna, ma itt van a kezünkben. A madarászokat ősidők óta foglalkoztatja a kérdés. Mit csinálnak? Hová mennek a madarak, amikor nem látják őket? Fészkelési időben jó alkalom nyílik a megfigyelésekre, de nem sokkal ezután ezek a madarak eltűnnek, helyükbe pedig más, vonuló fajok érkeznek. A madárgyűrűzést 1908-ban kezdte alkalmazni a Hermann Otto által alapított ornitológiai központ, későbbi nevén a Madártani Intézet. A hőskorban a madárgyűrűzést csapóhálókkal végezték. A módszer időigényes volt és a madarakat is megviselte. Később jelentek meg a függönyhálók, melyek sokkal kíméletesebben, sokkal több madár megjelölését tették lehetővé. A munka napjainkban is intenzíven folyik. A gyűrűző állomásokon minden évben ezrével jelölik a madarakat. Ugye Magyarország állatföldrajzi és növényföldrajzi szempontból nagyon kedvező helyen fekszik, mert nagyon sok faj, állat és növényfaj itt érje a legnyugodtabb előfordulását. Akár 100 éves távlatban is Magyarország mindig előjárt valamiért a madártanban, madárvédelemben. Itt nagyon sok tudás fölhalmozódott Magyarországon, és nagyon sok ember foglalkozott nemzetközi viszonylatban is természetvédelemmel, madárvédelemmel. Tehát mondjuk Izlandtól Szibériáig jönnek ide a madarak a Kárpát-medencébe. Nyilván nem hasonlítható mondjuk egy dél-kelet-ázsiai esőerdőhöz, vagy mondjuk az Amazonas vidékéhez. És amikor átrepülnek, akkor Nyugat-Afrikától akár Indiáig megint csak szétfolynak. Mégis európai viszonylatban nagyon gazdag, és nagyon sokat meg tudtunk belőle őrizni. Az internet és a könnyű műholdas jeladók megjelenése forradalmasította a vonuláskutatást. A készüléket nagy gondossággal erősítik a kifejlett madár testére. Fontos, hogy a jeladó ne zavarja az állatot a szabad mozgásban. Ettől kezdve folyamatosan gyűlnek az adatok. Hermann Otto vágya napjainkra megvalósult. Egy gomnyomásra naprakész információkat kaphatunk a madár helyzetéről, repülési magasságáról és sebességéről. A rengeteg adat, pozíció, térkép. Azt, hogy egy ilyen bizalmas adathalmazt ne az államigazgatás vagy valamilyen hatóság kezeljen, a 70-es évek végéig teljességgel elképzelhetetlen volt. Az állam fennhatósága kiterjedt mindenre és mindenhova. Társadalmi szervezetek alapításáról ekkoriban szó sem lehetett, így a Hermann Otto által létrehozott ornitológiai központ munkáját a Madártani Intézet vette át, szigorú állami felügyelet mellett.
A második világháborúban a régi patinás központi épület, a gyűjtemények és kutatási jegyzőkönyvek megsemmisültek. A pusztítás után a madártani intézet soha nem tért magához. Jó napot kívánunk, igazgató. Megérkeztünk a Magyar Madártani Intézetbe, és rögtön be is mutatom nektek az igazgatóját, dr. Vercse Albertet. Kedves igazgató úr, az volna az első kérdésünk, hogy... Vercse Albert megpróbálta ugyan a megsemmisült madárgyűrűzési adatokat rekonstruálni, de azok többsége végleg elveszett. Hát, tulajdonképpen kifejezetten káros madár tulajdonképpen nincs. Ténylegesen a madarakat állandó madarainknak és vonuló madarainknak tekinthetjük. Teltek az évek, de a hazai madártan nem kapott új erőre. A madártani intézet néhány főt tudott csak foglalkoztatni. Forráshiány miatt a kutatások akadoztak. A munkatársakat nem tudták konferenciákra küldeni, terepmunkákról szó sem lehetett. 50 évvel Hermann Otto halála után a madártani intézetben az ismeretterjesztő munka még mindig a kitömött madarak bemutatására korlátozódott. Egy szóval, eljárt felette az idő. Egy része az évszakok változásával elköltözik, majd újra visszatér hazánkba. Az 1970-es évek közepén járunk. Az államaparátus kezdi felismerni saját határait, valamiféle enyhülés érezhető a levegőben, de még mindig rossz szemmel nézi a mozgolódásokat, a magánkezdeményezéseket és hasonlókat. Láttam, hogy itt a bokrok között ilyen emberek jönnek-mennek, de mintha bujkálnának, vagy settenkednének, vagy tilosba járkálnának. Az ország legkülönbözőbb részeiből összejöttünk. Hát tudnia kell a mai fiataloknak, hogy ugye a szocializmusban nem lehetett gyülekezni. Megpróbáltuk az akkori a legfontosabb kihívásokra a válaszokat megtalálni. Az 1970-es évek elején Rakoczai Zoltán került a hivatal élére, aki egy rendkívül dinamikus ember volt. Be kellett menni a Fejér Lajos, aki mondta, hogy én leszek a természetvédelmi hivatal elnöke. Ugye abban a rendszerben az Egyesület SD az nem volt mindennapos. Mindent. Hát rossz szemmel néztek. Hát elküldték nyugdíjba az elődömet, vagy kérte ő maga, hogy küldjék el. Ez nem érdekes. Az akkori rendszer úgy ítelte meg, hogy a madarászok mozgolódása bizonyos veszélyeket rejt magában. Hogy majd a madarászok, ha terepen dolgoznak, akkor diszidálnak, meg föltérképezik a laktanyát. Elkezdődött egy olyan folyamat, hogy a madárgyűrűzőknek folyamatosan havonta volt egy kis értekezletük. Ezt megkérdeztem, hogy mit csináltok ti csütörtök esténként? Hát olyan bátortalanul mondta, hogy ezek ilyen madarászok. Azt a gondolatot, hogy hát miért nincsenek ezek egy egyesületben szervezve. Tehát ez az az időszak, amikor még Magyarországon egyáltalán egyesületeket csinálni nem lehetett. De mondom, miért ilyen illegálisan? Hát azt mondom, hogy illegálisak vagyunk. Nem vagyunk sehol beegyezve mindent. Hát ugye az egyesület nehezen indult, ott voltak buktatók. Az idő ekkora már alaposan eljárt a 4-5 főt foglalkoztató madártani intézet felett. A természetvédelemben ekkor olyan aktivitásra volt szükség, amely már sokkal több embert kívánt. A társadalom, a civil szféra, az önkéntesek azonban mozgolódni kezdtek. Divat lett a természetvédelemből és a madártamból. Rosszul is első lehetett volna, de szerencsére nem így alakult. István, ha kész vannak az oduk, mit csináltok vele? Hogyha már kész vannak az oduk, akkor kivisszük az erdőbe, és kiszemlélünk egy fát, és arra fölfüggesztjük. És mikor szoktatok kimenni az erdőbe? Tanítási idő alatt? Nem tanítási idő alatt szoktunk kimenni az erdőbe, hanem tanítás után, őrsi foglalkozás keretében.
Sokan úgy gondolták, hogy a madártani intézetet kellene átalakítani. A természetvédelmi hivatal élére kinevezett vezetés azonban más véleményen volt. Valami egészen mást akartak. Valamit, ami új. Akkor beszereztem a különféle okmányokat, kitűztük az alakulás napját 1974. január 6-ára a barlangmoziba. 74-ben ott ültünk, alapítottaként. Összejött, hál' Istennek, ez 40 éve ezelőtt. Pártunk és kormányunk megengedte. Létrejött a Magyar Madártani Egyesület. A lehető legjobbkor, hiszen a nagyüzemi mezőgazdaság még nem emésztett fel minden élőhelyet. Sok faj megritkult ugyan, de még voltak hírmondóik. Ebben a kritikus pillanatban vett új lendületet a hazai madarászat, s vele együtt a természetvédelem. Én lettem az Egyesület operatív vezetője, akkor úgy hívták, hogy főtitkár. Nagyon nagy volt bennünk a lelkesedés. Hát ez orosztolt, nagy izgalommal töltött el, és nagyon érdekelt, hogy ezt hogy lehetne jól csinálni. És csinálták sokkal jobban, mint ahogy én elvártam volna akkor. Hát tényleg tolni kellett a szekeret, vagy húzni, mert ilyet toltuk, húztuk, feszegettük. Nem ismertük azt a szót, hogy lehetetlen. Hosszú idő óta először végre adott volt minden feltétel a hatékony munkához. Országszerte gyűrűző állomások alakultak. Elindultak a madarásztáborok. Gyűrűzni is jártunk, az is nagyon, nagyon izgalmas volt. Elmentem Fülöpházán madarásztáborba. Fülöpháza határában nyaranta érdekes tevékenység folyik. Itt van a kiskunsági madárvárta. Főleg érdeklődő diákokból madártani tábort szerveznek, akik néhány hét alatt olykor 5-6 ezer madarat is meggyűrűznek. Az első madarásztáborom az fülöpházi tanyán volt, a Madár Egyesületnek a tanyáján. Madárgyűrűző tábor volt igaziból, de az nem csak egy száraz madárgyűrűzésről szólt. A nádasban kifeszített függönyhálókkal összefogdosott példányokat a szakemberek segítségével pontosan meghatározzák, följegyzik méreteiket, adataikat, és számozott gyűrűvel jelölik meg. Igen, tehát ez olyan szempontból egy nagyon jó hely volt, azon egyik, hogy nagyon sok más ilyen tábor is az egy közösséget adott. Fülöpházán még csak néhány éve kezdődött el a madárgyűrűzés, de az itt megjelölt madarakról már is jó néhány visszajelzés érkezett. Romantikus időszak volt. Sárba, fagyba, hidegbe, melegbe, elég mosta a körmények között. A Magyar Madártani Egyesület önkéntesei hatékony részt vállaltak a hazai természetvédelemben. Szakértelmüknek, tanácsaiknak köszönhetően egyre több területet nyilvánítottak védetté, és létrejöttek az ország első nemzeti parkjai. A védett területek kijelölése ennek időszakában a társadalmi szervezetek, Madár Egyesület nagyon sok javaslattal, lobbizással élt annak érdekében, hogy ez a hálózat kialakuljon. Most addig ugye 10-20 hektárokat nyilvánítottak védetté, mi meg 10 ezer, meg 60 ezer hektár terület véde a Hortobágyon egyszer. ...1891. augusztusában járunk, amikor Bársony János, Miskolc köztiszteletben álló ügyésze elhatározza, hogy házat építtet a családjának. Az alapozás annak rendes módja szerint megkezdődik, mikor az építő munkások váratlanul furcsa tárgyakat hoznak a felszínre. Az ügyész úr szerencsére megőrzi a lélek jelenlétét, biztonságba helyezi, és a lehető legjobb kezekbe juttatja el a leleteket. Miskolcon annak rendje és módja szerint megkezdődött az alapozás. De hamarosan kiderült, hogy a Rákóczi és a Rudas László utca sarkán már sokkal korábban is éltek emberek. A föld alól gondosan megmunkált kődarab került elő, melyet a kőművesek csak fénkőnek, mai szóhasználattal élve fenőkőnek neveztek el. A ház
tulajdonosa, Bársony János, ugyanannak a pártnak volt tagja, mint Herman Otto, és jó barátságban állt vele. Ennek köszönhető, hogy a lelet a Polihisztor kezei közé jutott. Herman Otto azonnal fölismerte benne a jégkori ember által készített, pattintott kőeszközt. Herman Otto az ős foglalkozások megszállott kutatója volt. Lenyűgözték a halászat, a vadászat és a pásztorkodás évezredekre visszanyúló hagyományai és eszközei. Éveken át tanulmányozta és gyűjtötte a tárgyakat, használati eszközöket, aprólékosan megörökítve készítésük módját. Ennyi tapasztalattal a birtokában nem csoda, hogy egy őskori leletre nézve Herman Otto szinte azonnal maga előtt látta, ki és hogyan készítette. Még akkor is, ha az illető több ezer évvel korábban élt. Herman Otto felvetését a kortárs tudósok elutasítással fogadták. Hosszú szakmai vita után azonban kénytelenek voltak belátni, magyar kollégájuknak igaza volt. Legendás bársonyházi kőszakócák eljutottak Herman Ottohoz, az leginkább közéleti tevékenységének és ismertségének volt köszönhető. Az ismertsége pedig annak, hogy rengeteget publikált. Leveleket és kiadványokat írt, újságcikkeket tett közzé, rajzolt, beszélgetett és leginkább utazott. Kazinczy Ferenc óta nem volt magyar földön olyan íróember, aki olyan kiterjedt levelezést folytatott volna, mint Herman Otto. Amikor ideje engedte, Herman Otto írt. Pontosabban kutatási eredményeket tett közzé, vitatkozott, élcelődött és bírált. Folyamatosan, szinte megállás nélkül. Több mint 1000 publikációja jelent meg, közte 16 könyvvel és több száz kultúrpolitikai írással. Írásai a világ minden tájára eljutottak, de sokszor ő maga is útra kelt. Élete során sokfelé megfordult, és mindenütt barátokkal, értékes szakmai kapcsolatokkal gazdagodott. Az évtizedek alatt álhatatos, kompromisszumot nem ismerő munkával Herman Otto határokon átnyúló nemzetközi kutatási hálózatot hozott létre, melynek csomó pontjaiban természettudományos gyűjtemények, múzeumok és kutatóintézetek álltak. De Herman Otto nem csak az országok között mozgott otthonosan. Ugyanilyen magabiztos elszántsággal lépte át a tudományterületek határait, újabb és újabb ismeretekkel gazdagítva tudásunkat. Thank you.
hálózat, amelyet létrehozott, sokban emlékeztet a mai internetre. Levelei mai fogalmaink szerint olyanok, akár az e-mailek. Bírálatait, élcelődéseit most kommentnek neveznénk. Rendszeresen megjelenő füzeteit blognak hívnánk, az általa felhalmozott gyűjtemények pedig a mai szerverek, az információ tároló egységek akkori megfelelői voltak. Sokan azt mondják, megelőzte a korát, pedig egyszerűen csak kikövetkeztette, mit rejt a jövő. Azt a munkát, amit Herman Otto megkezdett, ma lelkes szerzők folytatják. Hosszú szünet után újra megjelenik az Aquila, de szerepét részben átvette a Madártávlat című lap, amelyet a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület központjában a Jókai kertben szerkesztenek. A Madártávlat, a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület rendszeresen megjelenő folyóirata, amit az Egyesület tagjai ingyen kapnak kézhez. Tekintve, hogy az Egyesület Közép-Kelet-Európa legnagyobb társadalmi szervezete, ez tekintélyes példányszámot jelent. De a madarászok ismeretterjesztő tevékenysége nem korlátozódhat az írott sajtóra. A nyitás egyik fő szószólója maga Schmidt Egon, aki ornitológiai témájú cikkei és könyvei mellett televíziós és rádiós szereplést is vállalt. TV, rádió, újságok, folyóiratok, mindenhol szerepeljen a madár és szerepeljenek a egyéb állatok is. A Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület gyorsan felismerte a kép mozgósító erejét. A madarászok kezdetben televíziós tudósításokban hívták fel a figyelmet a madárvédelem fontosságára. Miért van szükség az odú kihelyezésére? Az odú kihelyezés az egyik fázisa tulajdonképpen a biológia. Egyik munkafolyamata. Munkafolyamata a biológiai védekezésnek, védelemnek, biológiai védelemnek, amely mondjuk az téli etetésből és az odú kihelyezésből áll. Az odú az tavasszal szolgál a madarak fészkelésére. A tudósítások nagy szerepet játszottak abban, hogy az Egyesület tagsága rohamosan nőni kezdett. Aki akkor madarászni akart, óhatatlanul besorolódott az Egyesületbe. Jó páran voltak, akik ott rögtön azt mondták, hogy tagok leszünk. Abban az időben rendkívül nagy létszámnövekedéssel gyarapodott az Egyesület. Én arra számítottam, hogy itt 4-5 ezer tag lesz. Néhány év alatt elértük a 10 000-es tagságot. De a televíziós tudósítások nem tudnak alaposan körbejárni egy témát. Márpedig a madárvilág bemutatása, a kutatási eredmények népszerűsítése alaposabb munkát igényelt. A Madártani Egyesület ettől kezdve hivatásos filmkészítőket bízott meg. Ennek eredménye a sok természetfilm és tudományos ismeretterjesztő film, mely itthon és külföldön egyaránt kedvező fogadtatást talált. Miért van szükség ezekre a képekre, cikkekre, ismeretterjesztő filmekre? Nem pusztán a szórakoztatás vagy gyönyörködtetés véget. Ezek az anyagok sokszor igazi drámákról szólnak, amelyekről különben nem szereznénk tudomást. Olyan drámákról, amelyek nap mint nap játszódnak le kint a természetben. Szereplőik olyan élőlények, amik nem tudnak kiállni a saját maguk igazáért. Csendben, feltűnés nélkül pusztulnak ki, ha csak nem vállalja fel valaki az ügyüket. A modern természetvédelemnek egyre jobb eszközei vannak. De ahogy fejlődik a technológia, úgy lesz egyre több a kihívás, amivel az élővilágnak szembe kell néznie. A természetes élőhelyek kiterjedése rohamosan csökken, populációk szakadnak el egymástól, fajok tűnnek el. A helyzet nem ad okot a derülátásra. Egyre több faj kerül nagyon nehéz helyzetbe. A védett területeken kívül folyamatos degradáció van, tehát ezt mindenki tapasztalhatja. De sajnos, hogy a politikusnak az élete olyan, mint a pocoknak. Minden 4 éve van egy pocok invázió, minden 4 éve van egy választás. Közben megfeledkezünk arról, hogy az ember számára az érték az messze nem azonos a pénzzel. Nem vagyok pessimista alkat, de nem jó irányba halad a világ. Egyre nehezebbé válik a természetvédelem művelése. És ők sokszor nem gondolnak tovább a 4 évnél. Mi tovább gondolunk. Ez a természetvédelem alapja.
Magyarország élővilága egész Európában egyedülálló. Fennmaradását mégis rengeteg dolog veszélyezteti. Gázolás, mérgezés, fényszennyezés, áramütés, illegális kereskedelem. Olyan súlyos a helyzet, hogy csak közös fellépéssel van esély a sikerre. Szerencse, hogy a hazai természetvédők Herman Otto nyomdokai járnak. Sikeres nemzetközi együttműködés sorát bonyolították le. Élénk szakmai kommunikációt folytatnak külföldi partnereikkel. Ennek köszönhetően létrejött az a védőháló, amelynek egyik csomópontját Magyarország képzi. Magyarország egy ilyen madártani, madárvédelmi nagy hatalom tud lenni, és másoknak tud most már segíteni. Romániában, Bulgáriában, Szerbiában megkérnek minket, hogy mutassuk meg, hogy mi mit csináltunk, és ez alapján dolgoznak tovább. Nem véletlen, hogy van még mit védeni. Ebben sok szakembernek sok munkája fekszik. Olyan szakembereknek, akik Herman Ottóhoz hasonlóan nem adják fel egy könnyen. Kézzelfogható eredménye ezeknek az egyesületi erőfeszítéseknek igenis van. Ma pedig, ha kimegyek akárhová, a tavak köré, Hortobágy, Apai puszta, ott röpülnek a rétisasok. Följött a kerecsen, egyre több a vándorsulem, újra visszajött, röpülnek a parlagisasok. Mi rengeteg munkát tettünk bele. Azt tudnám üzenni, hogy lépjen be mindenki, és védje a madarakat. Nyitva vagyunk. Fejünk fölött köröző sas az mindenkiért. És ha a madarakat megőrizzük, akkor nem csak a madarakat őriztük, hanem körülöttük lévő normális, egészséges és szép világot. Az egyesület alapítói kiskorukban maguk is átélték ezt a csodát. Most azon dolgoznak, hogy továbbadják. Élmény. A mai gyerek nem lát sarat. És élmény volt az számára, hogy elmerült a cipőjével. Kis csoporttal kimegyünk a szabadba, és megállunk, és rácsodálkozunk az ebiharra, a gombára. Nagyon sokszor azok a gyerekek jönnek hozzánk, akiknek az iskolában nincs sikerélményük. De itt van. Végzettségem pedagógus, akkor úgy gondoltam, hogy hát akkor kéne csinálni madarászsulit. A madarász hobbi az pedig a madarászsuliból jött, mint ötlet. Ha látja rajtam azt, hogy én nagyon szépnek tartok egy állatot, és nagyon érdekesnek tartom a viselkedését, akkor ő is érdekesnek és szépnek fogja találni, és nem fog tőle félni, és nem akarja majd felnőtt korában kiirtani. Megsimogatja a madarat, érzi a szíve dobogását, az egy életre meghatározó számára. A legfontosabb talán az, hogy a természettel egy kis kapcsolatot tudnak teremteni, mert azt gondolom, hogy ma még sokkal jobban hiányzik ez, mint amikor én voltam gyerek. Le kell ülni és meglátni a csodát, és hogyha erre sikerül a gyerekeket nevelni, akkor boldog emberek lesznek. Herman Otto több mint 100 éve halott. Mégis, ha felütik bármelyik könyvét, meg fognak lepődni, mennyire aktuális minden, amit írt. Rajzai úgy elevenednek meg előttünk, mint egy mai színes rajzfilm kockái. Tehát nyugodtan kijelenthetjük, Herman Otto kommunikál velünk, inspirál bennünket, és a mai napig új embereket nyer meg a természet ügyének. Öreg korára Herman Otto szinte teljesen megsüketült. Legjobban a madárdalt hiányolta. 1914. december 15-én kedden, egy havas, csúf, szürkületi órán hazaindult a Magyar Nemzeti Múzeumból. Végighaladt a múzeum körúton, és eljutott a Kossuth Lajos utcai forgalmas kereszteződéshez. 6 óra tájban akart átkelni az akkoriban megnyílt Astoria szálló irányába. De nem jutott át, mert egy fuvaros kocsi elgázolta. Az összakáló tudós végleg a gondolataiba temetkezett. Herman Otto a természetre odafigyelő ember volt, akire érdemes volt odafigyelni. Csak úgy, mint azokra, akik ma az eltűnő természet ügyére hívják föl, az egyre inkább megosztott figyelmet.
Hermann Otto örökösei ők, a szó legnemesebb értelmében. Köszönöm, köszönjük figyelmüket. Viszontlátásra. Köszönjük, hogy velünk tartottak. A viszontlátásra.